Az egyetlen olyan generálkivitelező cég Kecskeméten, amelyet 5 csillagra értékel a Google. Sőt, az általunk felkeresett 10 ügyfélből 10 nagyon elégedettek voltak a házépítés folyamatával. Közülük 4-en most el is mondják a véleményüket önöknek a Lego Home-ról. Az ismerőseim beszámolói alapján azt mondják, hogy stresszes dolog a házépítés, de én nem így éltem meg. Sok év tapasztalata után mondhatom azt, hogy megtaláltuk azt a partnert, akiben igazán megbízhatunk. A Marknak az ára, a hozzáállása nagyon szimpatikus volt. 10-ből 10 ügyfél pozitívra értékeli a Lego Home generálkivitelező céget. Kecskemét és környékén előfinanszírozással, kötbér és árgaranciával, 5%-os áfával, több 10 éves szakmai tapasztalattal rendelkező szakemberekkel építik a házakat. Ügyvezetője, Vajda Márk a saját rossz tapasztalatai miatt kezdett el házakat építeni. Több mint 11 évvel ezelőtt építettem az első saját házamat egy generálkivitelezővel. Elég hosszadalmas volt, meg elég rögös út vezetett addig, amíg felépült a házunk, és akkor szerettem bele az építőiparba annak ellenére, hogy elég komoly problémák voltak. Viszont ezután a hobbimmá vált, és elhatároztam, hogy egyszer én is kivitelező leszek. Az, hogy hogyan, azt még így abban az időszakban nem tudtam, de arra vágytam, hogy házakat építsek. Nagyon megtaláltam benne a számításomat, meg tényleg így hobbimként is tudtam rá tekinteni, és elkezdtem generálkivitelezőkkel dolgozni. Eleinte weboldalakat csináltam nekik, látványterveket, szakmai szöveget, utána segítettem őket az értékesítésben, meg korábban értékesítéssel, meg marketinggel is foglalkoztam. És miközben jobban megismertem a kivitelezőket, hogy milyen hibáik vannak, kezdtem összerakni magamban, hogy én magamnak hogyan csinálnám, és akkor utána megkerestem egy kivitelezőt, aki épített nekem egy házat, és nagyon szimpatikus volt az az eljárási mód, amivel építette a házamat, hogy mi lenne, ha társulnánk, már lenne egy tök jó koncepcióm. Előadtam neki, és akkor ő azt mondta, hogy vágjunk bele. A Lego Home céget 4 évvel ezelőtt alapította, most éppen 91 darab házat építenek egyszerre Kecskeméten és környékén párhuzamosan. Főként téglából, de tudnak építeni könnyű szerkezetes fa vagy acélszerkezetes házakat is. Mondhatjuk, hogy Márknak a szenvedélye a házépítés. Talán így gyerekkoromra vezethető vissza, hogy az otthonérzés ez sose volt meg nekünk, egyrészt anyagi problémák miatt, meg egyéb családi dolgok miatt, és talán azt mondom, hogy az otthonépítés, hogy másnak megteremteni azt, ahol élhet, meg felnevelheti a gyerekét, talán ilyen érzelmi okokra vezethető vissza, hogy így beleszerettem, meg magaménak tudtam érezni. Márk számára nincs lehetetlen, ezt a házat úgy építették fel, hogy a tulajdonos, Tóth László és családja közben Ausztráliában éltek, és interneten tartották csak a kapcsolatot. Volt egy olyan lehetőségünk, mikor megvettük a telket, hogy vagy hazajövünk hamarabb, és akkor ugye elmegyünk albérletbe, és onnan építjük fel a házat, de sokkal költséghatékonyabb volt, hogyha még maradunk kinn, és onnan építjük fel a házat, és ide igazából már a kész házba érkezünk, de ez csak úgy tudott megvalósulni, hogy már tényleg egy olyan segítséget nyújtott nekünk, ami sokkal több, mint egyébként neki ezt be kellene vállalni. Mondta, hogy többször is volt külföldi ügyfelekkel, nem volt ezzel probléma. Teljesen megbíztunk benne, és nagyon egyszerű volt számunkra, mert nem volt fejfájás az egész építkezés alatt. Ugye nem láttuk személyesen itt, hogyha bármi gond volt. Kértünk, meg időnként ők is ugye küldtek nekünk fotót, videót, volt, hogy élőben beszéltünk, akár innen a házból, mondjuk valamelyik villanyszerelő, vagy valaki volt itt. Közben szüleim is időnként eljöttek megnézni. Szerintem teljesen gördülékeny volt. Cserkó Józsefnek és feleségének 8 gyermeke van. Ez az első házuk, amelyet a Lego Home épített nekik. Korábban lakásban laktak. Nagyon elégedettek voltunk a határidőknek a betartásával, a szakemberekkel, meg úgy az egész szervezéssel. Kicsit meg is lepett minket, hogy ilyen hamar elkészült az épület, és hát hallottunk ezt-azt az építőiparban, hogy vannak néha csúszások vagy hasonló problémák, de mi ezekkel nem szembesültünk. Ez a ház is lassan elkészül. Bende Zsolték kérésére fél évvel ezelőtt kezdték el építeni. Több mint 100 négyzetméteres, 3 hálószoba, 2 fürdőszoba, plusz egy nagy nappali található benne.
Itt a hozzáállás, amit a márkék nyújtanak, az egy nagyon fantasztikus dolog én szerintem, és az, hogy teljesen az emberre szabják a házat. A partneri kapcsolat az, ami megvan mind a márk, tehát a Lego Home és a vevő között. Teljes egyértelműen ilyen szinte már baráti kapcsolat. Biztos, hogy nem építkezünk, hogyha nincsen Lego Home. 100%-ig merem állítani. Abszolút stresszmentes építkezésen vagyunk túl. Horváth Gáborék korábban csalódtak egy kivitelezőben, márkék ezután egy kétszintes, hőcserélős, kandallós csodát építettek nekik. Korábban egyébként volt egy próbálkozásunk. Ott kaptunk egy szerződést egy generálkivitelezőtől, ami az ügyvédünk azt mondta, hogy fejnehéz. És onnantól egy picit másképp kezdtük el nézni azt, hogy ki a szimpatikus generálkivitelező, és ki az, aki nem kifejezetten szimpatikus generálkivitelező. És akkor el is engedtük az építkezésnek az ötletét, meg a gondolatát, akkor még Lego Home egyébként nem is létezett. Márkot kvázi gyerekkorom óta ismerem. Ugye az ő szerződésének van egy komoly fegyverténye, az, hogy ő finanszírozza elő a különböző építkezési ütemeket. Nem volt nehéz dönteni ebből a szempontból. Mi igazából nem is szerettünk volna építkezni. Egy panellakásban laktunk Kecskeméten, egy közepes méretű panellakásban, és szerettük volna egy nagyobbra cserélni, vagyis a nagyobbat vásárolni, egy újabbat, téglaépítésűt, egy 80 négyzetméter környékén. De mondtam magamnak, hogy tegyünk egy próbát, hallgassunk meg egy pár kivitelezőt, semmit nem veszítünk vele. Próba szerencsén, kiválasztottam random 3 kivitelező céget, úgy jöttünk ki tőlük, hogy hát ezt hagyjuk, de még volt másik 2, hát ők voltak a márkék. Ben voltunk náluk egy óra hosszát, és mikor kijöttünk tőlük, összenéztünk, és akkor bólintottunk, és azt mondtuk, hogy szerintem megtaláltuk a mi emberünket, mert annyira jókat mondott, hogy nem is mentünk a harmadikhoz, mert megálltunk, és akkor elkezdtünk találkozni a márkkal, beszélgetni, nagyon szimpatikus volt nekünk a márk, lehet, hogy mi is ő neki, majdnem egy ilyen baráti viszony alakult ki köztünk, szinte azt lehet mondani. Úgy jött ki a matek, hogy szinte ugyanabból a pénzből fel tudunk építeni egy 120 négyzetméteres házat, mint amennyiből tudnánk venni egy 80 méteres, vagy 80 négyzetméteres lakást. És akkor ezért választottuk a márkékat. Hegedűs Zsolt és felesége 2 gyermekükkel költözött ebbe a 120 négyzetméteres, 4 hálószobás, 2 fürdőszobás házba. Ha nincsen a Lego Home, ők biztosan lakásban maradtak volna, nem vágnak bele az építkezésbe. Azt meséli, Márk és csapata tökéletes munkát végzett. Amikor jött az asztalos, felmérni a konyhabútort, hogy ő mondta saját magától, hogy a Lego Home-mal építkeztünk. Én csodálkoztam, hogy ezt miért kérdezi. Mondom, igen, de miért kérdezed? Annyit mondott, hogy nagyon sok felé megfordult, nagyon sok házba, lakásba, és itt a Lego Home-nál a derékszög az derékszög, az egyenes pedig egyenes, és sokkal könnyebben tud így dolgozni. Az asztalosok kijöttek, hogy elvégezzék, vagy felmérjék a területet, és hogy be tudják építeni a különböző bútorokat, akkor a lézeres mérővel azt állapították meg, hogy a legdurvább eltérés az 0,3 mm volt. Márk cégénél a derékszög tényleg derékszög, a párhuzamos tényleg párhuzamos. Ezt már Szécsi Szabolcs meséli, akinek egy nettó 130 négyzetméteres, 4 hálószobás gyönyörű házat épített a Lego Home. Szabolcs szerint a cég sikere Márk személyiségén alapul. Igencsak maximalista, és ez nagyon jól is van így. És megvan benne egy családcentrikusság, ami által az érezhető, hogy otthonokat hoz létre, nem csak házakat. Nem az anyagot akarja kispórolni csak azért, hogy ő neki 5 forinttal több legyen. Ez szerintem egy nagyon fontos jellem. És a maximalizmusból eredően az, hogy a sajátját is próbálja, mint hogyha saját magának is építene házat, valahol ezt a tudást és szakértelmet próbálja átadni. Nekünk is így volt, hogy voltak dolgok, amikről lebeszélt, hogy az nem biztos, hogy megéri azt az árat, mert hogy ő már ezt kipróbálta, nála nem vált be. Ez egy komoly jellemvonás, mert hagyhatta volna, hogy egy drágább dolgot beépítsünk. Szóval szerintem ez megint csak egy plusz. Már ki ilyen.
férjemmel az volt az elsőleges célunk, hogy egy egyszerű, praktikus, de energiatakarékos, hatékony házat szerettünk volna, ahol mindenkinek megvan a kis fészke. Dr. Karasz Zsuzsanna bírónő férjével és 2 gyermekével költözött az új házba. Nem titkolja, hogy rendesen utána nézett a cégnek és az alvállalkozóknak. A Lego Home után még a cégbíróságnál is érdeklődött. Meggyőző volt, meggyőzött afelől is, hogy hogyan biztosítja a határidőket, mik az egyes fázisok, és ezt mind betartották, tehát mind időleg, mind anyagilag, mind pedig az általa ígért dolgok megfelelően teljesültek, úgyhogy nagyon elégedettek voltunk, mert minőségileg is nagyon jó volt, az alvállalkozói gárda nagyon együttműködő volt, segítőkész volt, mindig időben keresett, ahogy ezt a Márk is mondta, az egyes alvállalkozók mindig időben kerestek minket, időben segítettek a burkolatok választásában, de az elektromos hálózat kiépítésében, tehát tényleg a színek választásában, tehát minden úgy volt, ahogy mondta, a határidők is, és ez az utólagos finanszírozási rendszer, ez is nagyon megfelelően működött, hogy amikor készen volt egy-egy szakasz, egy-egy egység, akkor kellett kifizetnünk, és ez is egy nagyon praktikus és egyfajta biztosítékot ad a vásárlónak. Bódizs Ádám otthonát még építik. Ő feleségével és 3 gyermekével veszi nem sokára birtokba a házat, ami kevesebb, mint 10 hónap alatt készül el. Ádám szerint rendkívül megbízható a Lego Home alvállalkozói brigádja. Én is az építőiparban dolgozom, úgyhogy ezt is mondhatom, hogy furcsán, de jók. Tehát, hogy akikkel én dolgozok, nem ennyire profik, tehát, hogy akik itt voltak, mindegyik időre jött, időben ment, nagyon szép munkát végzett, tehát a burkolóra külön felhívnám a figyelmet, hogy gyakorlatilag semmi problémát nem találtam vele. Tehát, hogy azt mondom, nagyon szépen dolgoznak. Molnár Istvánéknak egy gyönyörű medencés házat épített a Lego Home. István azt meséli, mindenben tartották az időpontot, és egy fillérrel sem fizettek többet annál, mint amit előre megbeszéltek. Belső munkákra nagyon jó burkolóink lettek, a festők maximálisan. Itt különböző igények is még merültek föl, mint hogy egy építkezés folyamán föl szoktak merülni, rugalmasak voltak, mindenben azt mondták, jó, oké, akkor ezt így csináljuk, úgy csináljuk, de határidőre mindent, és bennünket nagyon szorította a határidő, mert nekünk ki kellett költözni a régi lakásból, és itt ugye az építkezés folyamán úgy is lett vállalva, nekünk az lakás átadásunkra mi is ezt át tudjuk venni, napra pontosan sikerült, tehát nem volt semmi olyan, ami azt mondtam volna, hogy most egy picit megcsúsztunk volna, de a mesterek azok csodálatosan dolgozott mindegyik. Látszott, hogy ismerik egymást, látszott, hogy különböző brigádok, de különböző időpontokba érkeztek, tehát az előzetes terveknek megfelelően. A Lego Home-nál nincsenek kisbetűs részek a szerződésben, és a minőségi anyagot nem csak szlogenként használják, hanem családi házaikban a kivitelezéskor is. Márk azért dolgozik, hogy az ügyfelek pozitív véleménnyel legyenek róla és a cégéről, és úgy tűnik, nagyon jól csinálja.